Sziasztok! Rajzoljunk együtt madarat! Kezdjük a csőre megrajzolásával. Ez olyan lesz, mint egy háromszög. Emellé rajzoljuk meg a szemeit. Majd a csőréből egy ívelt vonalat húzunk idáig. Mint egy félkör lenne. Csináljunk még egyet ide is. Rajzoljuk meg a fejét. Ide föntre csináljunk pár cikcakos vonalat. Ezután erre az oldalra megrajzoljuk a szárnyát. Így mi? Húzzunk bele 3 vonalat is. Egy ívelt vonallal rajzoljuk meg a hasát. Majd következhetnek a lábai. Végül rajzoljuk meg a farktollait. És most színezzük ki. Elkészültünk, ha tetszett, dobj egy lájkot és iratkozz fel a csatornára. Rajzoljunk együtt legközelebb is. Sziasztok!